mi a különlegessége, érdekessége még ennek a templomnak? Igazából a templomban olyan nagyon nagy értékek nincsenek, illetve mégis vannak. Én azt szoktam mondani az ide látogató turistáknak és az enyémeknek, a rám bízott nyájnak, hogy a Berzétei Református templomnak az a csodája, hogy ezen a templomon megtalálható az összes ismert európai építészeti stílusnak a kézjegye. Tehát az Istennek az itt élő népe minden korban fontosnak tartotta, hogy ősei templomát pofozgassa, javítgassa. És ez egy nagy üzenet is számunkra, ugyanis azt a templomot, amit ugye ez a teória megállja a helyét, hogy most templom volt, vagy nem templom volt a kezdeti időkben. Teljesen mindegy, hogy hogyan kezdődött ennek a templomnak a történelme, ezt még kutatni kell. Viszont most templom, most az Istennek a háza, és az itt élő nép itt dicséri és dicsőíti az Urat. És ezt a házat, amit valamikor mindenféle gépek nélkül, csupán emberi erőből és nagy szívvel és akarattal fel tudták építeni, ezt ma nekünk a 21. században felújítani is hatalmas nehézség. Szóval a Berzétei templom, meg a többi templom is azt üzeni, hogy az Istennek az itt élő népe, az kell, hogy dicsérje és dicsőítse az Urat. Makovec Imrének van ez a nagyon kedvelt, általam nagyon kedvelt mondása, hogy ő azért szereti a templomokat, mert a templom tornyai olyanok, mint egy ég felé mutató emberi új, mint egy hatalmas ég felé mutató új. Megtanítják az embert egy másik dimenzióban is gondolkodni, az ég felé tekinteni. Annyira ritkán nézünk ma az ég felé. Szeretünk lenézni embereket, meg úgy, aki velünk egy szinten van, azzal még beszélünk, de a többiekkel nem is. És olyan jó lenne, hogyha a mi nemzetünk, meg minden egyén megtanulna fölfelé nézni, mert nekünk szükségünk van az Istenre. A templomok egyik üzenete ez is többek között. És még van egy nagyon szép orgona, ennek is van egy érdekes története. Esetleg sétálunk közel. Sok mindennek érdekes története van itt Berzétén. Órákat lehetne erről mesélni. Bár az elmúlt időknek a szele körbelengi Berzétét és a berzétei református templomot, ettől függetlenül azonban itt egy élő gyülekezet van, bár nagyon kevesen vagyunk, de ez a pici mag, ez élni akar. És hát az orgonának pedig az a története, hogy itt nem volt orgona megérkezésemkor, 2002-től vagyok itt lelkipásztor, gyakorlatilag az orgonának a háza volt csak meg, egy-két síp még megmaradt, a többi már csak imitáció volt, ugyanis a háború alatt ezt összeszedték, szükség volt a fémre, elvitték. És 15 éve történhetett körülbelül az, hogy az interneten találtam egy cikket, hogy Hollandiában valahol adnak el egy templomot. Na most maga ez a tény, hogy egy templomot el lehet adni, vagy mi van az ott élőkkel, mi van azzal a gyülekezettel, aki azt valaha építette, ez annyira megterhelte a lelkemet, hogy én napokig ennek a hatása alatt voltam, nem is tudtam aludni, és egy éjszaka ugye a Google, ami barátunk, hát elkezdtem kutatni, megtaláltam a települést, címet találtam, és az a lényeg, hogy én írtam annak a közösségnek, hogy itt a mostani Szlovákia területén él egy pici gyülekezet, amelynek valószínűleg soha nem lesz arra pénze, hogy orgonát építessen, de szeretnénk elkérni az ő orgonájukat, és tovább dicsérni az Istent ez a hangszer is. Hála az Úrnak, pozitív választ kaptunk, olyannyira, hogy az orgonát építő idős bácsi is eljött, és itt ezt az orgonát újból felépítettük. Volt egy nagy hálaadó istentisztelet, holland testvérek voltak akkor itt, és azóta ez az orgona dicséri itt Berzétén az Urat. Én úgy gondolom, hogy az Isten mindig ad lehetőségeket, számtalan lehetőség van, nekünk az ő gyermekeinek nyitott szemmel kell járnunk, ezeket a lehetőségeket észre kell vennünk, és kell, hogy teret adjunk a lélek vezetésének.
Tehát mi nem robotok vagyunk, nekünk nem abból áll az életünk, hogy felkelünk, eszünk, iszunk, alszunk, munka, vissza, stb. Szidom a rendszert, aztán holnap kezdődik újból, hanem egyszerűen jó lenne, ha lelkileg élnénk, ha észrevennénk a jeleket, a lehetőségeket, amiket az Isten ad számunkra, és lenne bátorságunk ezzel élni. Tud a felvidéki magyarság a vízen járni, de először ezt el kell hinnie.